Na hát sziasztok, itt lennék egy újabb Need for Speed résszel, ezúttal már az új monitoromon, az 1920x1080-as felbontásban. Én ebben a részben úgy gondoltam, hogy megint közel voltam a számhoz. Ebben a részben úgy gondoltam, hogy hát, miért nyomtam be a turbot, nem rémes álltak vissza. Úgy gondoltam, hogy pénzt kellene gyűjtenünk, meg versenyeket nyerni, meg ilyen apróságot, tudjátok. Viszont akkor mit kell csinálnom? Nyernem kell egy olyan... Nem teszem be mik azoknak, de... Mondjuk oda van írva, na minden... Hoppá! Az igen, már csak abban a kis szarban, értitek? Mehetek megjavítani, mert így már kicsit rondán néz ki az Audi-k. Na szóval, akkor ebben a részben elmegyünk, versenyzünk egy jó párat, kocsit fejlesztünk, és kocsit veszünk, attól függ persze, hogy hogyan lesz időnk ránk, meg pénz is, mert jönnek a kis sunyi kis rendőrök, és azon a falon nem lehet átmenni. Jó, megint tiszta ronda. Édni, na kezdjük el. 2 percem van rá, jönnek ugyebár a rendőrök. Hoppá, mi az van? Korvett? Az egy korvett. Szia rendőr bácsi. Jöjjön csak mellém, jöjjön csak mellém. Szervusz. Hoppá. Ugye, hogy 2 percet le kell rázni őket, aha. Az menni fog. Főleg, hogyha még a rendőr még ki is nyírja magát így. Rendben, ezt a rendőrt ezt megpróbálom kinyírni. Jó, hogy még nekem Dimitri-re kritikálom, értem. Na, viszont akkor padlógázzal el kéne tűnöm előle. És bemenni a lehető legközelebbi szervizre, mert ez így nagyon nem lesz jó, hogyha most egyet ütközök, akkor elmentek kész, K.O. az egész kocsi. Jó? Ezek az idő, mert csak el ez a baj egyébként, hogy időre megy, 2 perc ott általában nem mindig sikerül. Főleg, hogyha így jön utána ez a rohadék. Tűzön vízen árnom bokronát. Jó, hát most escapinget ír, de ajaj. De általában nem mindig sikerül. Ez a baj. Na, akkor szépen óvatosan vezessünk. Mert még a rend... Itt ezek a járművek is belegszólnak egyébként. Nehogy megyek be. Jó. Ez megúszva, és akkor még kell mennem egy... Hot Pursuit-et. Ja, hogy mellesleg megint jössz. Értelek. Összetörni nem szabad, mert akkor elveszik a pénzem. Jó, hát az a rendőr magát törő össze. Nem vágom minek. Mit csinált, de összetört a saját magát, szóval jók vagyunk. Elhozom kék, bal, ja nem is, hard pursuit-ot kell megcsinálni. Akkor egyet mindjárt be fogunk jelölni, csak ezt a rohadt rendőrt le kellene rázni. Új, na emiatt mondom. Még egy törés, és akkor kész K.O. lesz így már ténylegesen. Hoppá, volt egy kis beakadás. Az a baj, hogy nincsen rendes eszk, szóval most akkor el kéne mennem a garázsig, bemenni a garázsba, és akkor úgy ki tudok jönni. Jó. Akkor padlógáz. Döntsük meg a speed recordot. Megdöntöttük, ez elég easy volt. Menjünk bele egy versenybe, most... Bocs, de kihagylak. Na jó, akkor már hogy itt vannak a rendőrök, akkor miért ne? Mert mondjuk be tudok, de várjunk, így is be tudok menni a garázsba, mert hülye vagyok. Akkor most be is megyek, a versenyt meg leszarom. Valahogy így. Na, page up. Na, meghallgattam egyébként valamit anyám főz, vagy nem tudom mit, de valamit nagyon darál. Jajajaj, barap. Jó. Hát még eléggé kevés pénz ez, szóval... Mennem kell egy... Nem téged. Eléggé jó. Tényleg nagyon jó ez a játék, szóval főleg még ilyen felbontásban. Emberek olyan rohadt jól néz ki, hogy
nagyon szép ez a monitor, de elmentek majd a gépbemutatóba, úgyis látni fogjátok, ami már ez a videó fel fog kerülni. Szóval, tudjátok, milyen gépem lesz. Egyébként adjatok ötleteket, hogy Minecraft-on például mit szeretnétek látni, milyen sorozatot, meg ilyesmi, értitek, mert nagyon, van egy-két ötletem, például az is, hogy visszatérek ugye ahhoz, hogy ilyen parkourpályákat játszok végig. Persze nem egyedül, hanem több emberrel. Lehet, hogy lesznek GT4-es videók is Powerhunnal, már aki tudja, aki az tudja. Mert mostanában elkezdtünk vele szórakozgatni GT4-be. Nagyon jó, el tudunk benne hűlni. Mondjuk ő kicsit nem ért hozzá, de nem baj. Viszont te meg álljél el innen előlem, jó? Köszi. Ujjjj. Ilyenkor nem jó a turbo, mert ez történik. Na mindegy, most be tudom hozni, mert azért 4 kilométeren van még rá. Meg tervezek nagyon sok minden, szóval Nexus székkel is. Lehet, hogy lesznek újra videók, már aki tudja ki az. Vele GTA 4-eztem régen sokat. De jó, megint itt a zsarú, de jó. Igen, viszont kilöklek a picsába. Az igen, mind a ketten jól elszálltunk. Az most vagy a versenyző volt, vagy nem. De nem rossz ötlet, én is arra elmegyek. Ja, mondjuk nem nyertem vele semmit se, szóval. Hú, az a Merc, az eléggé szar állapotban van. Jó, mind a kettőjük meg lett lökve. Hoppá! Ott volt egy korvett. Na, nem. Na viszont ilyenkor már veszett ugye a verseny, szóval ezt utira elrontottam. Nem csak esélyem van, hogy ezt most már fogom nyerni. Ugye viszket? Mit csináltok ti? Mi volt így, akkor mégis akkor van esélyem. Na, nem játszunk ilyet. Az olyan, hogy neki az autója már teljesen kész van. Nézzétek meg, ez mindjárt meg is fog halni. Jó, hát ezt megnyertük, rendőrre nem foglalkozunk. Jaj, meg kellett vakarnom a hátamat, mert már nagyon kellett. Jaj, de jó. Egyébként most is például Kámernek a nevét írja, ez ugye azért van, mert... Bent vagyok a Kámernek az Origin-jében, és most így azt érzékel a játék, mert ugyebár nem eredeti. De hát ez van. Nem tudok mit tenni. Hol van egy hideoutunk? Hát ez elég messze van sajnos. Ez visszavezet, aha. Jó, akkor erre nem... Na látjátok emiatt, mert hogy most túl veszélyesen vezettem, no? Miatt már rendőr járt a közelemben. Hanem azért, mert túl veszélyesen vezettem, és nem tudom ilyenkor mi alapján vesz észre a játék, mert nem volt se kamera, se semmi. De hát észrevesz. Na mindegy, folytatjuk, bemegyünk a hideoutba, sok pénzünk is lesz addigra. Ja, főleg így, hogy jönnek a rendőrök. Hát de azt az autót akár ki is nyírhatnám már. Nem akarsz meghalni? Na jó, viszont nekem kell a benzin. Na így, most senkit fogom tudni nyírni. Nem is csak engem üldöznek, azt most nézem. Az egyik az engem üldöz, a másik az nem. Most megfordulunk, ja nem, csak úgy respawnolom. Jön az EMP-jével, én itt befékezek. Ezért nagyon el kéne majd jutnom. Nézd, most ez fog történni. Ugyankor az autónak az elektromosságát támadják meg, és ha nem tudsz mit csinálni. Majdnem belementem. Hol van már az a safe house? Nem igazán nagyon be kéne már mennem, mert most is azért jó, nem sok pénz, de... Azért, na, nem akarok ennyit elbukni, itt van. Jó, gyerünk Pécsapra gyorsan, hú! Na, lehet, hogy itt van az társadalmaknak a kutyája is. Ki nem derülnek. Na nézzük, milyen csodálatos autót kapok. Lamborghinit. Én egyáltalán nem emlékszek, hogy ezt kapnám.
Érdekes, de viszont hogyha jobb, akkor lehet, hogy azzal megyünk. Viszont, na nézzük, milyen autó van. Na ne! Megvannak az autóim, csak a izé. Várjatok! Hát nekem az R8-as a... Mi a szar történt? Már nem azért, de... Visszajött a mentésem. LOL. Visszajött a mentésem. Azt a rohadt. És tényleg. Most jut eszembe, hogy egy Audival voltam. Na basszus. Egyáltalán nem volt az eszemben ez. Nem is tűnt fel, de tényleg. Mindegy, marha jó, ez az. Visszajött a mentésem. Jejeje. Tényleg durva. Ja, page up. Néztem a Audi meg minden, de nem, valahogy egyszerűen nem esett le nekem az, hogy hoppá, visszajött a mentés. Rendben, ez 7,5 km, az igen, az jó, van sok. Akár kezdhetünk egy turbóval is. Elég lehajtatok. Azért furcsa, hogy gyorsan is megyünk meg minden, de úgy nem tűnt fel igazán. Hát jó tudni. És nem kenődik, de miért nem kenődött oda, na mindegy. Meg akkor azért jöttek ilyen erő... Jó, oké, most már teljesen képbe vagyok, akkor miért voltak ilyen erős autók, meg minden, meg miért Carmen van odaírva. Na mindegy. Viszont örülök, hogy visszajött, mert én alapjáraton igazából innen akartam kezdeni az egészet. De úgy, hogy a leges legelejéről, mert az eleje az nagyon unalmas, nagyon fárasztó. Tényleg, szóval semmi nem történik, lassú az autók, meg minden. Ennyi, ne hülye korvetted el már. Az Audi az nagy, ópá. Hoppá, ez egy kicsit kilöktük egymást. Átmaradsz a falon. Az a baj, nagyon lögdös mindenki mindenkit már. Ott van a rendőr is, de jó. Pont kérni akartam. Jó. Mik ezek? BMW-k? Azok hát. Az igen, kis BMW-k. Ja, mindegy, ezeket is lerázzuk, nem fog tartani sokáig. Sziasztok! Mindjárt jön szembe egy autó, aztán totál káros. Nem szembe jött, hanem oldalról, de... Ennyi volt. Hoppá. Jó, hát akkor most tűnéssel a rendőrök elől. Jihaj, nem jó, nem jó, nem jó. Ezt mondom, buuuu. Na jó, hát ez egy kicsit. Hoppa, hoppa, milyen bug ez? Na, na. What the fuck? What the fuck? Ez most mi a... Én most nem vagyok képben, hogy ez mi volt. De oké. Okay. Kell nekem egy time trial. Time trial. Ja, nehogy már nincsen közelembe. Hol van csak time? Uram, atyám. Ez kicsit nagyon messze. 15 kilométerre. Akkor szerintem az lesz, hogy bemegyünk a házba, bemegyünk a safe house-ba, és onnan fogunk oda menni, mert ez egy kicsit nagyon messze van. Jó, mondjuk addig pénzt azt tudok gyűjteni. Jaja. Lehet, hogy azt kellene, hogy elmegyek, és pénzt gyűjtök addig, és majd ott előtte bemegyek. Ja. Ez lesz. Mert ez az autó, az a Lamborghini alapból 100 000, most van 110 000. Aztán... Ja. Azt nézem, hogy merre lehetnék elmenni, de...
Ah, ott van egy ház. Hát nem tudom. Még itt mellettem is. Hát... nem tudom, szerintem inkább végigmegyek, mert azért az mégiscsak több pénz. Szerintem mire oda elérek, legalább lesz 100 000. Abból meg már tudunk kezdeni valamennyire az autónak a tanigulását is. Tehát azért az még mindig messze van, 12 km. Főleg így, hogy mindjárt totál károsítanom az autót, és elvesz az összes pénz. Persze egy javító műhely sehol nincsen. De viszont itt van egy safe house, akkor inkább bemegyek. Pedig már rohadt nagy volt a szorzóm is, meg minden, de én azt mondom, hogy inkább nem. De viszont, most ránéztem az időre, el is érkeztünk igazából a mai résznek a végéhez. Szóval, már a mai rész ennyi lenne, hamarosan úgyis újra fogtok látni egy következő részt, addigra már valószínűleg lehet, hogy meg lesz a pénz is, meg az autó is. Ez még kiderül. Sziasztok!